pillanatra 43-as a sorszáma. Egy csodaszép hercegnő, 44-es. Egy spanyol lány, 45-ös. Közeledik a tavasz, és itt van a hírnöke, egy virág királynő, 46-os sorszakban. Egy nagyon aranyos kis kacsa jön, 47-esre. Ez a tömnél már biztos, hogy elhozza a tavasz, 48-as. Hát az egyéb aranylabdásunk Messi, 49-es. A félősök megint hunyják a szemüket, mert jön a hozás. 51-es ország. Egy igazi édesség jön, egy szép torta, 52-es. Cipsa, de remélem megtalálja a társait hamarosan. Ő az 53-as. Ezzel véget ért a jelmezes felvonulásunk. A zsűri hamarosan visszavonul, hogy döntést hozzon. Nem lesz könnyű dolga, azt tudjuk előre. Rájuk bízunk. Viszont a jó hangulat kerekedjen itt mindenki számára, és ígértem az elején, de negyedikesek egy meglepetés tánccal is készültek, ez hamarosan következik. Kérem szépen, mindenki készítse a táncos lábát, mert ha ezt a zenét meghallják, ezt a táncot meglátják, biztos, hogy táncolni kellene, kerekedik kellene. Akkor lássuk őket! And so, how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps. If you can make your mind up.
színvonalas táncot és a jó hangulatot hozzá. A következő éppen folytatódik a mai nap. A Zsüli tehát Visszavonul, egy jó fél órát kapnak, tehát 3:45-ban találkozunk újra. Akkor lesz az eredményhirdetés, és utána a tombola, ahogyan mondtam az elején. Most a büfé ad bitavát, és itt pedig a kollégáimmal egy kicsit átrendezzük a telepet, mert kezdődhet a zene és tánc egészen eredményhirdetését. Köszönöm a tudását!